Jó estét kívánok a heti tévé nézőinek, a Jégbüfében ezúttal Spíró György a vendégem. Nyáróta gyúrok rá, hogy összetalálkozhassanak vele, meg hogy én is főleg, mert hogy a Malaccal teljes éveink című eszékötetét nagy élvezettel olvastam el, és remélem, mert tegnap éjjel nem frissítettem föl tiszta erőből, hogy remélem, hogy pontosan emlékszem arra, amik kíváncsiságot keltettek bennem augusztus eleje tájékán, amikor olvastam a könyvet. Szeretettel köszöntöm Spíró Györgyöt, nagyszerű, hogy eljött virtuálisan hozzánk, mert hogy ez az első olyan beszélgetés, ami a Covid második ütemében zajlik, és most már vigyázunk az értékes nemzeti kincsekre, az írókra például, úgyhogy Skype-on beszélünk. Jó napot kívánok, szervusz! Szervusz! Szóval a Malaccal teljes éveink című eszékötetnek a címe az már olyan, amit az ember nagyon boldogan olvas, mert ugye nagyon jó pofa szójáték, és aztán kiderül, hogy a malac egyébként valódi, illetve egyáltalán nem valódi, hanem virtuális. Mert hogy azt gondoltam, hogy valami bonyolult asszociációt kell majd megfejteni az eszékötetben, hogy mitől malasztal teljes, vagy malaccal teljes, aztán kiderül, hogy a kollégiumban volt egy elvi malacotok. Igen, nekem ilyen primitív a lelkem, én nagyon elvontan nem tudok gondolkozni. Nem is az én ötletem volt, a szobánkban Gerencsér Attila, aki egyel járt fölém orosz történelem szakra, ő találta ki, hogy neveljünk egy malacot a szobában, egy képzeletbeli malacot. És akkor elkezdtük ősszel, amikor kezdődött a fél év, és neveltük egész évben neveltük a malacot. Képzeletben etettük, és képzeletben ebből a pici kis malacból az Attila ágya alatt lett egy hatalmas több mázsás disznó, akit képzeletben az év végén olyan május tájékán levágtunk. És nem fájt nektek, hogy a nevelés? De nagyon sajnáltuk a malacot, mert nagyon hozzánőtt a szívünkhöz. És levágtuk képzeletben, megettük képzeletben, és valóságosan ittunk hozzá. Aha, és egész éven keresztül ezt úgy tartottuk, tehát mindig érdeklődtünk, amikor hazaértünk a kollégiumba este, hogy kapott enni, mit kapott enni, mi van vele. Feltaláltatok a Tamagocsit 40 évvel korábban, vagy 50-nel. Igen, mert hogy igen, 65-től zajlik. Bocsánat, az történik most, hogy én vért profi módon bekapcsolva hagytam a telefonomat, mert előtte egyeztettünk a Sky kapcsolás előtt. Ott tartottunk tehát, hogy a Tamagocsi nevezetű ilyen fura játék, ami a 80-as évek vége felé volt divat, azt hiszem, azt kellett etetni valami kis tárgy volt, jópofa kis tárgy volt, majd végül elhunyt, hogyha nem gondozták, vagy vége elgyengült, nem tudom már. És ti ezt megcsináltátok 65-66-ban ezek szerint. Ráadásul egy modernebb változatát csináltuk meg eleve, mert nem kellett hozzá kütyű. Csak a fantáziát. Sokkal modernebb változatát. Az derül ki egyébként, az első fejezetre térnék rá, illetve három részből áll a kötet, három külön megbeszélni való, három külön egészen mással foglalkozó eszé, de az első rész a te diák éveid, a te kollégium, ötvös kollégiumi éveidről szól, és hogy igazából az 56 után ébredező értelmiség minimális lehetőségei akkor tájt bontakoztak ki, amikor elkezdődött a te egyetemista léted, vagy ötvös kollégiumi léted. Ugye ez tárgyalja az első rész. Egy csomó olyan emberrel volt kapcsolatod, akinek a nevét én aztán később megismertem alkotóként, üldözöttként, államtitkárként, így úgy amúgy, tehát hogy hogyan spricceltek, milyen vegyes társaság volt ez az ötvös kollégiumi társaság? Hát ugye az ötvös kollégium az a legjobb budapesti hely volt, ahová bölcsészek mehettek, volt még néhány bölcsész kollégium, amelyek lényegesen kedvezőtlenebb életszínvonalat meg lehetőséget nyújtottak. Ez egy elit társaság volt tulajdonképpen, és még elitebb lett azáltal, hogy volt egy szakkollégiumi rendszer. Tehát aki 4-es átlag fölött, vagy 4,5 fölött volt,
az illető férjében, akkor az jogot szerzett arra, hogy mint szakkollégista egyrészt különböző érdekes külön órákhoz jusson a kollégiumba, ahová kiváló tanárokat hívtak meg a bölcsészkarról. Még olyanokat is, akik éppen abban az időben nagyon sok órát nem tartottak a bölcsészkaron, ilyen-olyan, főleg ideológiai okokból. Másrészt pedig jogot kaptunk arra, hogy bemehessünk a kiváló ötvös könyvtárnak a raktárhelységeibe. Tehát nem kellett megvárnunk, hogy kihozzák a könyveket, hanem egyszerűen behatoltunk, és ahogy ez Amerikában van, mint évtizedekkel később tapasztaltam, ott sorakoznak a hasonló tárgykörbe tartozó könyvek a polcon, és hogyha mondjuk egy bizonyos könyvet keresek, azért mellette ott van az összes többi is. Tehát, hogyha megnézem a hivatkozást, akkor azonnal leemelhetem a polcról azt, amire nekem még abban a tárgykörben szükségem van. Ami rendkívüli módon segíti a kutatást, a tanulást mindenfélét. És hát mi ezzel értünk, ezzel a lehetőséggel, mert akkor még úgy gondoltuk, hogy a tudásnak van értéke, és lesz értéke Magyarországon. Volt is egy darabig, hát aztán ma már nem úgy van, de hát ez az egész korszak azóta, hogy elmúlt. De az, hogy te ilyen hegyke módon voltál eminens, mint amennyire én ezt ebből kiolvastam, az azért volt, mert ez következik a te személyiségedből, vagy mert inspiráltátok egymást, vagy mert be akartál mutatni az egyetemi hatalmasságoknak, nem tudom, elég primitíven kérdezni, de szóval mi volt az alapja annak, hogy... Nem, hát első fél évben véletlenül kitűnő lettem, ami nem szokott lenni az egyetemen. És szobatársam és barátom Könző Csabának az 1-4-ese csúszott be, azt hiszem testnevelésből, de nem tudom, mi testnevelésből vagy valami. És akkor a csodánkra jártak, mert ilyen nem szokott lenni, hát mindenki rosszabb eredményt szokott elérni, mint gimnazistaként. Igen, ám csak ez nem a mi érdemünk volt, hanem mind a ketten más-más, de hasonlóan erős középiskolába jártunk. Köncöl Csaba Székesfehérvárot járt egy nagyon jó középiskolába, én pedig Budapesten a Bújai gimnáziumba, ami akkor az egyik legjobb volt Budapesten, bár ezt nem tudták. És nagyon megtanítottak minket tanulni. Nagyon megtanultunk koncentrálni. És hát egész életemben tulajdonképpen ez volt a szinte behozhatatlan előnyöm sok más nagyon tehetséges emberrel szemben, hogy én akkor is tudtam koncentrálni és dolgozni, amikor körülöttem mondjuk például a kollégium szobában úti csata dúlt, vagy hangoskodtak, vagy kiabáltak, vagy dajdanoztak. Engem ez nem szokott zavarni, és még most is úgy dolgozom, hogy nem zavar, hogyha jönnek, mennek, nem zavar, hogy üvölt a rádió, és akármi van, tudok koncentrálni. Na most ez óriási elő. De azért a kollégiumban persze nem csak a szobában tanultunk, sőt ott tanultunk a legkevesebb időt, mert voltak kis tanulók, nagy tanulók, tehát biztosítva volt, hogy aki dolgozni akar, az dolgozhasson. Mennyire és volt nagyon sokan dolgoztak, sokan dolgoztak. Mennyire volt ez fontos időszaka a te életednek és a magyar társadalmi fejlődés szempontjából, a speciális ilyen kádári engedékeny működésnek az előjátéka vagy pettingje, amikor te iskolába jártál. Tehát mire volt jellemző az 1965 és 70 közötti időszak? Hát ez az enyhülésnek volt az időszaka. És nem hiszem, hogy a Kádár rendszernek a pozitívuma, hanem egyszerűen követni kellett azt a világtrendet, amit a Szovjetunió diktált abban az időben. És hát Hruscsov elkezdte ugye a 20. kongresszussal az enyhülést, és utána elég következetesen csinálta, egészen addig, amíg meg nem buktatták, de még utána is tartott ebből valami. És ehhez alkalmazkodni kellett. Hát Magyarországnak messze menően nem volt külpolitikája, hogy lett volna. Benne voltunk a szocialista táborba, és hát az történt, ami történhetett, de szerencsék volt ezzel az enyhüléssel, mert egyrészt enyhült az ideológiai szigor,
Nagyon-nagyon sok minden akkor jelent meg magyarul először a nagyvilágban, meg az Európa kiadónál, meg csodálatos műveket olvashattunk. Végre elég kevés volt a betiltott műveknek a száma, és arról is lehetett tudni. Sőt, hogyha oroszul volt, ahhoz hozzá lehetett jutni, mert akkor már megvoltak a szamizdatok a Szovjetunióban, és mi orosz szakosként ezeket olvastuk. És nagyon-nagyon jó korszak volt kulturálisan ez az egész. Színházilag még nem, érdekes módon, a 70-es évek elején, tehát amikor mi már végeztünk a kollégiumba, akkor kezdődött egyes vidéki színházaknak az érdekes működése. Ebben az időben még elég érdektelen volt a színház. Nem is nagyon jártunk mi kollégisták színházba. Nem emlékszem, hogy többen elmentünk volna egy-egy előadásra. Én néhányat megnéztem magánszorgalomról, de hát akkor én már drámákat írtam talán azért. De nem volt érdekes. De a filmek között voltak izgalmasak. És emlékszem, hogy azért egy új Jancsó film az meglehetős nagy vihart aratott, és még meg is vitattuk ottan a kollégiumban. És az irodalom, főleg az irodalom volt izgalmas. És a költészet volt még előtérben, mint Magyarországon sokáig, évtizedeken vagy évszázadokon keresztül. A líra volt a vezető műfaj, és hát az én kortársaim között is egészen kiváló költők voltak. Írok is elég sokat a kilencekről. Igen, meglepő módon egyébként verseket is közölsz tőlük, nem csak hogy írsz. És nagyon érdekes, mert hogy én 5 évvel vagyok, azt hiszem fiatalabb, akkor pont gimnazista voltam, amikor te 5-ös kollégista voltál, és hogy abban a gimnáziumban, abban a fővárosi gimnáziumban, például Utasi József, akiről te hosszasan írsz, illetve hogy alaposan meg lehet nálad ismerni, vagy kóstolót lehet inkább belőle kapni. Ő úgy volt kezelve abban a társaságban, ahova én jártam, mi is ismertük a nevét, csak hogy én egy balos gimnáziumban jártam, vagy az intellektuális kör balos volt, az Utasit azt ilyen népiesnek kezelték, tehát hogy az volt a kategóriája, hogy az olyan kvázi jobboldali féle lehetett, ami egy nagy marhaság nyilván, csak hogy mondom, hogy gyereklányként, vagy 16 éves ilyen sznobicskaként, hogy kezeltük mi ezt a gimnáziumból a ti érettebb generációtoknak a művészetét? Nem volt ilyen kategorizálás akkor, ez szerintem a részedről egy kicsike kis visszavetítés. Nem lehet azt mondani, hogy népies lett volna ez a kör, mert verseket írtak, és lirikusok voltak, és mindenki a maga módján írt. És a kilencek között voltak olyan költők, akik inkább a Brechti ironizáló vonalba sorolhatók be, vagy az előszó viccelők közé meg. Tehát nem, ez nem stimmel. Az lehet, hogy az 5-ös gimnáziumban a 70-es évek elején mások voltak a kedvenc költők. Nem tudom, hogy kik lehettek, mert alig hiszem, hogy a balosok lettek volna. Nem hiszem, a tisztáncosok akkor már úgy nem nagyon voltak a 70-es évek elején. Szerintem olyanok lehettek, akik tényleg nagy költők, mint Vörös Sándor mondjuk, aki abszolút sehová nem sorolható be. Pilinszky János, aki hát mégiscsak katolikus a maga lázadó módján. Nemes Nagy Ágnesék, az újholdasok, azokat már akkor lehetett olvasni, már ki voltak engedve a karámból. Meg hát nyilván Juhász Ferenc, meg Nagy László, akik nem voltak besorolhatók, hanem mindenki a maga őrületét csinálta. Tehát nem hiszem, hogy akkor ez a népi, ez későbbi, ez a 80-as éveknek a terméke, a népi urbánus elmebajnak a felélesztése, és az, hogy besoroljuk ezeket, vagy azokat ide, vagy oda. Rendben van, Ladányi Mihály tartott nekünk ilyen speciális irodalom órákat, és Ladányi lehet, Mihály onnan akad be ez. Igen, Ladányi Mihály balos volt, és tehetséges is volt, de ő kinőtt ebből a tűztáncos vonalból, és mint ilyen vagabund proletár létezett az irodalomban. Ő jóval idősebb azért, mint a kilencek voltak,
Ő a saját jogán volt költő valamilyen, időnként bebetiltották egyébként az őet. És a hivatalos költészet, én nem tudom, az ötvös gimnáziumban nem tudom, hogy tanították akkor a magyar, de hát ez a hivatalos balos költészet, alig hiszem, hogy befolyásolta volna a népet. Én emlékszem, hát Takács József járt ugye az én kortársaim közül az ötvösbe, meg Tábor Ádám. Hát Tábor Ádám aztán a maga igazán kifinomult ízlésével, hát aki egyébként nagyon szerette a sírkat is természetesen, és viszont, vagy Szilágyi Ákos, ugye, aki a Radnótiból jött, és abszolút költészet volt, amit csinált. Az, hogy milyen nézetei voltak, nagyon érdekes politológusi nézetei voltak már akkor, de nem voltak abban az irányban. Tehát ez a szétválasztás, ez a Kádár utódlási harckor jelenik meg az ideológiában, és az mutatnak. Tehát nem volt ilyen. Nem volt ilyen. Többek között ezért is volt fontos, hogy ezt a korszakot megírjam. Hogy visszavetítés, amikor a kilenceket ide vagy oda besorolják. Lehet, hogy azóta van néhány a tagok közül, aki szívesen veszi ezt a besorolást, nem baj. Hát akkor úgy gondolja. De ez a csoport, amelyik együtt akart belépni a magyar irodalomba, miután fölismerték, hogy egyébként nem megy, mert rendkívül nagy volt az ellenállás, és 30 éves kor előtt szinte senki nem kerülhetett be a magyar irodalomba. Ők együtt nyomultak, de az, hogy végül is Nagy László írt előszót, és akkor végre valaki írt előszót a kötetükhöz. És nem voltak hajlandók mindenféle parciális kiadványokban végül is megjelenni. Nagyon jól tették egyébként, sokkal nagyobbat szólt a dolog. De ha megnézzük a műveiket, a legkülönbözőbb költők, nagyon szép versei vannak ebben a kötetben. Nagy ritkaság, azóta is kiadták, azóta aztán kétszer is, ugye mind a három kötetemet valahogy ellopták, vagy elkallódott, pedig az elsőben mindenki aláírt. Nagy érték lehet az ilyesmi mostanában. Na most azért közlök ebben az eszében egész verseket. Hát az utasi versek azok rövidek, az az öt vers. De Rózsa Endrétől, akit kevésbé ismernek. Annyira, hogy most tudtam meg, ebből vélelmezem, hogy Rózsa T. Endre nevű rádiós, valószínűleg azért lett T. Endre, mert hogy neki fogalma volt róla, mint egykori bölcsésznek, hogy létezik egy idősebb szaktárs, vagy kortárs szaktárs, akinek nem vitorolhatja. Igen, más nevét. Is volt a műfajuk, enyhén szólva. Oké, minden szempontból. Igen. Hát igen. De meg hát Rózsa T. Endre nem mondható el, hogy költő lenne, vagy az irodalomhoz lenne köze. Nem, de ott a bölcsészet körül rock'n'rollozott ő is. Igen. Tehát lehet, hogy azért van a T., én ezt nem tudom, de Rózsa Endre kifejezetten nagyon nagy tehetség volt, és ezek a fantasztikus versei, amelyeket itten újra közlő. Azért közöltem újra, mert nem nagyon ismerik, pedig érdemes lenne, hát a magyar irodalom első vonalába tartozik. Ami nagy szó. Sajnos ő is fiatalon meghalt, utasi és aránylag fiatalon. Szóval nehéz sorsuk volt természetesen, de hát mindenkinek nehéz sorsa volt, aki költő akart lenni Magyarországon, ezt már Csokonai megírta. Miért írtad te azt itt, hogy mindenkinek szüksége lenne arra, hogy kollégiumban töltsön néhány évet? Azért írtam, mert nekem egy nagyon jó jut tett, emberileg is, meg szerintem, mint ifjú író is nagyon sokat profitáltam belőle, hogy ott találkoztam a magyar vidékkel, amelyik egyáltalán nem egy öntetű volt, hanem nagyon különböző vidékekről jöttek gyerekek, és nagyon különböző társadalmi rétegekből. Tehát nincs olyan, hogy a magyar vidék, sose volt, sose lesz, tehát ez nem igaz. És különben nem tudtam volna őket megismerni. Az akkori bölcsészkar nem nyújtott arra lehetőséget, hogy
valamilyen közösségi terekben, ott összejöjjünk, és igazán megismerjük egymást. Az egyetlen az alkotókör volt, amelyik működött, és ottan jöttek a tehetséges vagy nem tehetséges emberek, őket meg lehetett ismerni valamennyire. De igazán mélyen, hát nyilván lakva ismerni meg az embert. Na most elég fontos az, hogy még érzékeny korban, tehát ugye a kamaszkor végén alakuljon ki az embernek benyomása arról az országról, amelyikben él. Mert később lehet, hogy már nem fog annyira fogékonyan reagálni. Később ugye bekerül valamilyen szakmába, valamilyen kisebb közösségbe, és akkor az elfertőzi előle, hogy mi van az egész országban. És nagyon-nagyon érdekes és tanulságos, amit az ember ilyen 18-19 éves korában megkaphat egy közösségben. Természetesen nem olyanra gondolok, amiről említést teszek, hogy milyen borzasztó körülmények között is voltak még akkor kollégisták. Hát egy évvel azelőtt, hogy mi bekerültünk az egyetemre, még létezett a Dózsa György úton egy ilyen munkásszállásból átalakított rémség, ahol 40-50 ember volt egy szobában, és nem volt fűtés, és rosszabb voltak az ablakok. És ők is egyetemisták voltak, tehát rettenetes körülmények voltak. És egy csomó helyen később is tapasztaltam, hát vidéken elég sokat dolgoztam színházakban, és rémes kollégiumokkal találkoztam. Mert hát ugye kollégiumokból is behoztunk, igyekeztünk behozni nézőket a színházba, ami nem könnyű, mert a középiskolások egyetemisták nem nagyon szeretnek színházba járni. Igen. Rettenetes viszonyok között voltak, és még ma is vannak gyerekek. És nekünk nagy szerencsénk volt, hogy akkor adtak rá pénzt, meg áldoztak arra, hogy a kollégiumok jobb minőségű lakhatást tegyenek lehetővé. És éppen olyan korszakban voltunk, amikor az önszerveződésnek éppen valami reménye földereget. Mennyire fontos a te általam mostanra megismert személyiséged, meg az írói életműved szempontjából ez az 5 év? Hát nagyon fontos. Természetesen az egyetemista kor az fontos. Mert... Oké, de miben fontos? Mi az, amit ez faragott ki belőled? Talán az, hogy kicsit máshonnan nézem Magyarországot, mint amire egy olyan ifjú, aki mondjuk Újlipótvárosban nőtt fel, szert tehetne. Más, többféle szempontom lett a társadalom fejlődésének, meg állapotának a megítéléséhez. Egy dráma, hogy jönnek különösen ajánlatos, hogy többféle szempontból és többféle érzelmeket átélve tudja a helyzeteket megítélni. És ezért nagyon hálás vagyok a sorsnak, mert hát végül is a sors intézte úgy, hogy én Pesti létemre kollégista lettem. Ehhez bármilyen közösségbe való megfordulás az nem elegendő? Nem, mert vannak meglehetősen homogén közösségek. Nekem mondjuk a középiskolával is szerencsém volt, mert ez a Bolyai János gimnázium, ez a Váci úton volt, ott a Dózsa György úthoz közel. Tehát valójában Újlipótváros és Angyalföld határán. És ennek megfelelően újlipótvárosi és angyalföldi, sőt külső angyalföldi diákok kerültek bele. Ez egy kerületi gimnázium volt, semmi elit nem volt benne elvileg, csak azóta szerencsénk, hogy akkor rúgták ki a jó tanárokat a belvárosi iskolákból. Egész Magyarországon egyébként 58-59-ben volt egy ilyen akció. Hát ez az igazi Kádár rendszer, hogy a jó tanárokat kirúgták a jó nevű gimnáziumokból, és akkor azok szerencsésen összetalálkoztak egy külterki gimnáziumban, és így nekünk nagyszerű tanári karunk lett. És törekedtek rá a tanáraink, hogy olyan osztályokban hozzanak létre közösségi szellemet, amelyek ebből a két egymástól távoli
szellemi létből származtak, és sikerült a mi osztályunkban, meg az alattunk levő osztályban, ez a HVG osztály, ami alattunk volt, sikerült ezt létrehozni. Azt hogy értik az HVG? Hát a HVG első vezetői ebből az alattunk levő osztályból kerültek. Vince Mátyás? Vince Horváth Zoli, meg ilyenek. Igen, azóta HVG osztály. Később kiderült, hát akkor még nem tudtuk, nem volt még HVG. Szóval nagyon jó gimi volt néhány évig, aztán sajnálatos módon a helyi tanács kapcsolt, és szétszúzta. És megszűntem én gimnáziumot, és lett belőle egy szakközép. Hát igen, a 13. kerületi tanács meg párt az tudott elég keményen viselkedni bizonyos ügyekben. Nem figyeltek oda pont akkor, amikor mi gimnazisták voltunk, ez volt a szerencsém. De minden esetre nagyon fontos, hogy sokféle nézőpontot és életlehetőséget és lehetetlenséget megismerjen az ember fiatal korában. Megspórolta neked az, hogy leköltözzél mondjuk 20 éves korodban valamelyik vidéki városba dolgozni, színházat csinálni, vagy nem tudom mit csinálni. Tehát, hogy tálalta neked az egyetem alatt mindazt, amit Magyarországról tudni kell. Így kell érteni? Igen, akkor még nem tudhattam, hogy az életemből mennyit, 16 évet vidéken fogok eltölteni, ez nem volt bekalkulálva. De minden esetre a kollégiumban nagyon-nagyon jó dolgok történtek, és saját kezdeményezésre történtek ezek a jó dolgok. Például volt kezdetleges szociológiai kutatás is, falukutatás, ott indult a kollégiumba. És a Studium Generale, amelyik arra volt hivatva, hogy a vidéki tehetségeket segítse az egyetemre való fölkészülésbe, azt is a kollégium kezdte el. És én például Veszprémbe jártam orosz tanítani minden szombaton. És ingyen és bérmentve természetesen, és ebben nagyon sokan részt vettek. Tehát ezek nagyon jó dolgok voltak, mert egyrészt hát a vizsgatanításon kívül mi tanárszakosok hát nem jutottunk volna tanítási lehetőséghez, és én életemben először akkor kellett, hogy órákon keresztül kizárólag egy idegen nyelven beszéljek tanítási célzattal. Ugye? És nagyon sokat tanultam én általa. Nem tudom, hogy kit vettek föl aztán, de jártak rendesen. Abszolút félve. Én a 70-ben halálra irigykedtem magam, hogy a Feldmár Teri nevű osztálytársam a Studio Generálira járhatott. Én meg nem járhattam ilyen előkészítőre, és fel is vették természetesen. Aztán a bölcsészkra. Jogászoknak is volt magyar történelemből, de én kiestem, mert én ilyen, nem tudom, értelmiségi kategóriájú voltam származástanilag. Nagyon izgalmas ez az első 60 oldal az eszékkötetemnek, de azt tovább kell, hogy sodorjam saját magamat, mert hogy a 89 című második eszének az első mondata az a kedvencem, és azt kényszerítelek rá, hogy légy szíves, beszélj róla. Az úgy szól, hogy 1989-et megelőző két évszázadot az emberiség nem vette komolyan. És ezt nagyon bírom, ezt a mondatot. Mi az, hogy nem vette komolyan azt a két évszázadot? Mi nem történt meg? Vagy mi történt meg rosszul 200 év alatt? Hát komolyan kellett volna venni, ami egyrészt a francia forradalommal lezajlott, másrészt pedig az amerikai függetlenségi nyilatkozattal. De megváltozott a világ. És hát elkezdődött az a máig befejezetlen harc a feudalizmus ellen, amelyik hát rengeteg áldozatot kívánt, és még fog kívánni a jövőben is. Valahogy nem vette komolyan az emberiség, hogy ez a harc ez milyen hosszú lesz, és elhúzódó, és milyen következményei lesznek. És nem vette komolyan az emberiség valahogy az új ideológiát, amelyik a régi vallásos, ilyen egyházias jellegű ideológia helyébe lépett, és ez az új vallás, ez a nacionalizmus.
Nem vették komolyan az első világháború előtt, nem vették komolyan a második világháború előtt, és most se veszik komolyan. És mitől olyan átütő a sikere a nacionalizmusnak? Attól, hogy vallás. Hogy vallás. De Azt ettől hittem, hogy a volt... kommunizmus a vallás, nem a Az is nacionalizmus. vallás. Az is vallás. Így van. Tehát ezek nem valláspótlékok, mint ahogy mi tanultuk például a nacionalizmusról, hanem igazi vallások. Mert ami vallásként működik, az vallás. Hát nagyon sajnálom. Ami feudalizmusként működik, az feudalizmus. Ami fasizmusként működik, az fasizmus. Hát ezek egyszerű dolgok, erről nem kell vitatkozni, hanem látjuk, hogy micsoda. De abban, amit állítasz, abban kiterjedtebben értelmezendő, én azt hittem, hogy ez a velünk élő feudalizmus, ez magyar specialitás, de te itt többet állítasz. Nem, ez világspecialitás. De miért? Hát azért, mert a feudalizmus, a hűbériség, ez a rendszer, amelyik hát csak Európában is, hát 1500-1800 évig tartott, és még mindig van, hol inkább, hol kevésbé nyomokban, vagy szinte teljes egészében, ez egy elég megbízható és elég működőképes struktúra. Egészen addig, amíg bizonyos humanista eszmék meg nem rongálják az alapjait. De hát eléggé szilárd volt a rabszolgatartás is. Hát évezredeken keresztül működött, és még ma is működik. Hát a mi világunkban is jelen van. Egy csomó helyen, egy csomó foglalkozásban, és a nagyipar gyártja a rabszolgákat világszerte. Ez a fajta rendszer, amennyiben elég jól működik, tehát itt most a feudalizmusról, a hűbériségről beszélek, olyan körülmények között, amikor nincsen tudományos, technikai és szellemi fejlődés, aránylag élhetővé teszi az életet, még a jobbágyok számára is. Mint ahogy az ókori rabszolgaság se egészen olyan volt, mint a modernkori. Mert a modernkori rabszolgák, például Magyarországon, ahol sufnikban laknak nyomorult emberek, és rabszolgaként tartják őket, és ezt valahogy úgy a közeg tolerálja, az ókori rabszolgaság ennél sokkal felvilágosultabb volt, mert a rabszolgáknak megengedték, hogy éljenek, megengedték, hogy utódokat hozzanak létre, és megengedték, hogy a termelő erejüket újra termeljék. A mai rabszolgaság ezt nem engedi meg, és ebbe fog összeroppanni a világ, ahogy elnézzük. Tehát nem volt élhetetlen rendszer, rendkívül igazságtalan volt természetesen, általában a társadalmi rendszerek rendkívül igazságtalan szoktak lenni, de nem öldöste halomra, és nem gyűlt a halomra azokat, akik abban a rendszerben léteztek. Akkor sem, hogyha kiszolgáltatottak voltak, és mondjuk jobbágyok voltak. De 200 éve ez nem így van. 200 éve, ahol feudalizmus van és maradt, az agresszívvá vált és tűrhetetlenné vált. Tehát megváltozott a helyzet. Azok a jelszavak, amelyek természetesen egymást kizáró jelszavak, hogy szabadság, egyenlőség, testvériség. Azért ezeket már nem lehet visszavonni, ha egyszer ezeket megfogalmazták. Általában szinte semmit nem lehet visszavonni, ami meg lett kialakult a világtörténelemben. És ez olyan óriási feszültséget és az individualizmusnak olyan fontosságát produkálta a világban, amit bizony, aki nem vesz tudomásul, az számolhat azzal, hogy előbb-utóbb megdöntik forradalmilag. Mert kibírhatatlan feszültségek jönnek létre. Na most érdekes, hogy a 20. századi rettenetes tapasztalatok, az első világháború meg a második világháború tapasztalatai el tudnak halványulni, el tudnak süllyedni, és újra kezdődik az egész hacacáré. Na most ez ellen egyetlen dolog segíteni az emberiséget, az oktatás, nevelés, a tudás. El kéne sajátítani.
azt a tudást, ami megmutatja, hogy mi az, ami zsákutcába vezet, mi az, ami borzalomba vezet, és mi az, amivel ezt lehetne orvosolni. Sajnálatos módon ez a fajta tudás, ez világszerte megrendülni látszik. Ez nem magyar probléma, mi benne vagyunk a világban, és természetesen benne vagyunk Közép-Európában és Kelet-Európában, ahol bizonyos ellentmondások és konfliktusok hagyományosan élesebben szoktak felmerülni, mint bizonyos technikailag és társadalmilag fejlettebb nyugat-európai országokban. Bár hozzá kell tennem, hogy hát azért elég fejlett volt Németország, amikor kialakult benne a fasizmus. Olaszország mondjuk többféle részből tevődik össze, ami ma is gondot okoz, tehát nem nagyon csodálom, hogy kialakult az olasz fasizmus, de hát a franciák is, akik ezt a fantasztikus forradalmat produkálták, hát ott is azért a francia fasizmusnak az eszméi meglehetősen nagy baj hoztak ugye a második világháború előtt, és még ma is elég nem vannak. Tehát ez nem egyszerűen csak kelet-európai probléma, és nem is európai probléma. Hogyha megnézzük a világot, hogy hány helyen élnek modern emberiségben, akkor azt látjuk, hogy a világ többségén. Tehát Ázsiában, Afrikában, Dél-Amerikában technikailag fejlett hűbériség uralkodik. Vagy technikailag fejletlen, hát olyan is van rengeteg helyen. És hát ez az, ami tűrhetetlen, és ez az, ami állandó belső és külső konfliktusokhoz, és belső és külső háborúkhoz vezet. És egyre több lesz az áldozat természetesen. A második világháború óta a különböző háborúkban és polgárháborúkban már sokkal több áldozat volt, mint magában a világháborúban. Magyarországon ez a kelet felé való orientálódás, ez milyen reflex? Milyen alapú? Min alapuló reflex? Nem látom, hogy kelet felé orientálódna Magyarország. Politikai szlogenek szoktak elhangzani, de nem látom a tartalmukat. Természetesen egy ilyen pufferzónában vagyunk. Szűcs Jenő nagyon szépen megírta Európa három régiójának a történetét és határait az elmúlt 1000 évben. Ez változatlanul fennáll. Nem látom, hogy megváltozott volna. Ez egy ilyen átmeneti térség, és itt hol innen, hol onnan behatolnak, és természetes az egész térség ilyen. Egy picikét kilóg ebből Lengyelország, mert elég nagy a belső piaca, és hát mégiscsak négyszer nagyobb országról van szó, mint Magyarország. De hát ők meg ott vannak megáldva az oroszokkal, meg a németekkel hagyományosan, úgyhogy változatlanul ez a helyzet. De nem adok én nagyon hitelt annak, amit a politikusok mondanak. Én inkább azt szoktam nézni, hogy mi az a valóság, amiben élünk, és hát természetesen itt elsősorban a német gazdaság hat Magyarországra, és amennyire a németek az oroszokkal üzletelnek, annyira az orosz is. De ez német kezdeményezés szokott lenni. Az utolsó egység, amit meg kellene beszélnünk, az a rettegő közép címet viseli az eszékötetben. Annak nem a kedvenc mondata, de egy jó kis Kossuth idézet a kezdő mondata, ami úgy szól, hogy a politika az egzisztenciák tudománya. Idézet... Exigenciák. Jézus Máriám, exigenciák, így most már akkor lebuktam, mert hogy én ezt végig egzisztenciára gondoltam, és annyira modernnek találtam, hogy valami... Modern, latin szó, mint a másik is, de egy kicsit igen. Más jelent. Na, ez a baj, hogy akkor viszont fedd fel előttem, és lebuktattam saját magamat, hogy milyen műveletlen idióta vagyok. És akkor formáld át, hogy miért, mit kellett volna ezen nekem érteni, mert van egy saját levezetésem a saját félreértésemről, de akkor azt most félretenném. Igen, létező akaratokról szól a dolog, de... Érdekes módon pont Kossuth volt az, aki a politikában nem nagyon tartotta magát, és voltak éppen
De nem lett volna más a végeredmény, de elég későn próbált kiegyezni a szomszéd népekkel, amelyek ugyanazt akarták, mint a magyarok, csak a magyarok ellenére. Tehát nem a Kossuthnak a vakságán múlott az, hogy 48-49-ben elbukott a szabadság, az így is fantasztikus eredményeket ért el, és annak köszönhettük azt a polgári fejlődést végül is, ami eltartott 1914-ig. És akkor mi van a feudalizmusunkkal? Azt kis időre zárójelbe tette? Nem sikerült teljesen megtörni a feudalizmust. 1945-ben is úgy nézett ki, hogy a nagybirtok megszüntetésével, meg a magántulajdon megszüntetésével, tehát az anyagi alap megszüntetésével, és társadalmas, tehát szocializálással, vagy államosítással végül is a feudalizmusnak az alapjai megszüntethető. Nem olyan egyszerű sajnos a kérdés, mert egyrészt újra termelődik, mert a lelkekben és a reakciókban, az agyakban benne van, hát mégiscsak 1000 év, és családi hagyomány, nemzeti hagyomány, sok minden. Másrészt pedig azért a külső körülmények is, ilyen kisország esetében oda szoktak hatni, és nem csak Magyarországon, hogy újra meg újra kialakul valamilyen olyan szűk uralkodó réteg, amelyik a hűbérséget újra termeli. Tehát mondom, ez nem magyar probléma egyedül, hát benne vagyunk nyakig, de ez világ probléma. Na most engem ebben az eszében, ebben a rettegő közében az érdekelt, hogy amikor ez a demokratikus játék van, ugye, hogy 4 évente úgymond lehet választani, amit minden módon mindenütt gátolnak, akadályoznak, átszabják a határokat, a választási határokat, mindenfélét csinálnak vele, meg anyagi vagy egyéb cenzust vezetnek be, kizárnak rétegeket belőle, más rétegeket kedvezményeznek természetesen. Ez az egész világ így megy, és Magyarországnak ebben haladó hagyományai vannak, hát a 19. században is ez volt. Hogy amikor választás van, akkor az emberek, az a választó réteg, amelyik végül is egy közép, egy relatív közép réteg, hogy az miért és hová szavaz. Na most ez olyan kérdés, amit időnként illik föltenni, de nem nagyon szoktak ennek a kérdésnek örülni. Mert maga a kérdés föltevés már azt sugallja, hogy azok a rendszerek, amelyek úgymond a nyakunkba telepednek, hogy azokat azért mi hozzuk létre. Hogy azok alulról vannak létrehozva, és nem egyszerűen felső akaratból. És ezen a kérdésen, annak idején a 30-as években már eléggé elgondolkoztak a legjobbak. Hát Magyarországon erről a kérdésről a legmélyebb tanulmányokat egyébként József Attila írta. Hát érdemes, most megint hozzáférhető 2 éve megjelent József Attila prózai műveinek a kritikai kiadása. Ilyen őrült vastag, nagyszerű kötet egyébként, és remek kísérő tanulmányok, meg jegyzetek vannak hozzáírva. De hát ezt már 57-ben vagy mikor, vagy 58-ban kiadta Szabolcsi Miklós, tehát nekem az a példány van meg. És már akkor felfigyeltem rá, hogy József Attila azt kutatta, hogy a munkásosztály miért fogékonyabb a szélső jobboldali eszmékre, mint a szocialista eszmékre. Ezt József Attila vetette föl, hát mások is felvetették a korszakban egyébként, de ő nagyon élesen. És ott egy Poldelma nevű filozófus, aki balról kezdte és jobb oldalon végezte, és szóval ennek van irodalma, de Magyarországon nem nagyon ismerik egyrészt. Másrészt, ami nem csak Magyarországon, hanem látszólag távoli helyeken zajlik, mint például az Egyesült Államokban. Magyarországon eléggé meglepődtek látom az emberek, hogy ez a Trump nevű illető ennyire sikeres lehet, hogy mi van emögött. Hát nem. Na most megjósolható volt, hogy ez lesz Amerika, aki egy kicsit létezett ott, és nem feltétlenül csak turistaként, nekem szerencsém volt, hogy voltam ott egy ideig, többször is.
az beleláthatott abba az amerikai működésbe, amelyik a világ legfejlettebb tudományos és technikai felfegyverzettségével együtt igazából a reflexekben megmaradt egy nagyon vallásos és a feudalizmusra hajló társadalomnak. És hát rasszista társadalomnak. Ezt lehetett tudni, és nem volt olyan nagyon régen az a 60-as évek, amikor kihívták, hogy a feketék járhassanak vegyes iskolába, és megszüntessék a szegregációt, és ami nem volt régen, az bármikor újra feléleszthető, mert ott van a mélyben. Tehát, aki egy kicsit is ismerte Amerikát, az tudta, hogy ez várható, pláne azután, hogy egy fekete elnöke lett Amerikának. A visszahatás az várható volt, nem ekkora természetesen, ahhoz még sok minden egyéb kellett. Na most ez azt jelenti, hogy az a közép, amelyik megválasztotta Trumpot, az ott is jelen van. És miért ilyen ijedősek ezek az emberek? Miért rettegnek, hogyha valami kicsit is demokratikusabb, meg kicsit is modernebb eszmével találkoznak? És azért, mert rettegnek, mert van vesztenivalójuk, ezeket prekariátus rétegnek, vagy osztálynak írják le a modern szociológiával, de azt is jelenti, hogy a rémüldözők, azok, akiknek van vesztenivalójuk. Na most a legfelső tizede a társadalomnak, az nem is szavaz, meg nem érdekli, hát ő a haszonélvező, így is, úgy is. Az alsó rétegek, azok el sem mennek szavazni, nem is tudnak róla, hogy szavazhatnának. De a kettő között, némelyik országban kiterjedt, némelyik országban szűk középréteg dönti el, hogy mi lesz a politikában. Na most azok a pártok, amelyek ebben a modern demokráciában léteznek, azok tulajdonképpen csak és kizárólag ezt a választó réteget képviselik. Senki mást. És ezért folyik az öldöklő küzdelem. Ennek a választó rétegnek, ennek a közép rétegnek a kegyeiért. És hát úgy látszik, hogy a világon szinte mindenütt alámennek az ígéretekkel, és csak azt ígérik meg, amit ennek a közép rétegnek az ijedős választói a lelkük mélyén kívánnak. És hát az bizony elég rémisztő. Az elég rémisztő. Tehát ebbe láttak bele József Attiláék annak idején, hogy itt ők a munkásosztályról is beszélnek természetesen, miközben már felismerték, hogy a polgársággal is össze kéne fogni, tehát volt egy ilyen népfrontos gondolat, és látták, hogy a polgárság is jobboldali. Na most a jobboldali az nem pontosan azt fedi, hogy tulajdonképpen maguk fölé akarnak egy önkén uralmat, amiben ők valahogy meglehetnek. Igazából erről van szó. Azért, mert van mit félteniük? Van mit félteni, meg akarják tartani, illetve aki még nem rendelkezik valamilyen olyan vagyonnal, ami megnyugtatná, az vagyonra akar szert tenni. És azt az ígéretet fogadja el, amelyiket a legvalószínűbb megtartja. Tulajdonképpen és ez azt jelenti, hogy el kell rabolni azoktól, akiknek van. Ez nem azonos teljesen a kommunisztikus elképzelésekkel, mert egy kommunizmusban annak sem lesz vagyona, aki azért harcol, hogy másnak se legyen. De egy jobboldali rendszerben azért vannak kivételezettek, és vannak gazdagok, és vannak szegények. Nagyon szépen köszönöm, sajnos elmúlt az idő, a rendelkezésünkre álló idő, úgyhogy azt mondom azoknak, akik hallgatták, ahogy végigfutottunk a három eszén, hogy mindezt a saját tempójukban meghallgathatják, most remélem, hogy kedvet csináltunk, ez itt a könyv maga, nem tudom, remélem látható,
Spiró György legutóbbi kötetem, Malaccal teljes éveink, három teljesen különböző esszé van benne, és ehhez akartam kedvet csinálni, mert én nagyon élveztem, remélem önök is, és hogy a jól megérdemelt dedikációmat virtuálisan hogy szerzem meg, ezt most így nem tudnám elképzelni. Küldjél egyet, vagy vedd fel a tolladat és írjál, szíves bele. Valahogy meg fogjuk oldani. Köszönöm szépen, hogy itt voltál. Köszönöm szépen. Szervusz, viszontlátásra. Jégbüfé lesz jövő héten is, nézzenek bennünket akkor is, viszontlátásra.